Köztudott, hogy a legmelegebb napokon nagyon sikeresek az erjesztett magvak és eredetőanyagok. Van ilyen a haldorádok kínálatában is, Fermentix márka néven. Megfigyeltem azonban, hogy ennek a remek eredetőanyagnak teljesen más a hatásmechanizmusa a különböző tavakon. A legtöbb vízterületen szinte némi túlzással az utolsó darabig ki lehetne vele fogni a pontyokat és az amurokat, annyira szeretik. Azonban van néhány olyan vízterület, ahol alig van rá érdeklődő. Megfigyeltem azt is, hogy általában ezeken a tavakon a tógazdák nem a legolcsóbb kukorica és buza keverékével, hanem minőségi haltáppal is etetik a halakat, illetve az itt horgászó horgászok döntő többsége is hallisztes eredetőanyagokkal és csalikkal próbálkoznak. Viszont a legjobb minőségű hallisztes eredetőanyagokkal és a hozzájuk passzoló csalikkal az év jelentős részében nagyon komoly fogásokra tehetünk szert. Mindez tart addig, amíg a víz hőmérséklete el nem éri a 20 Celsius fokot, és folyamatosan csak emelkedik. Ekkor még a legjobb és legbeváltabb hallisztes eredetőanyagok sem hozzák azt az elvárt formát, amit az év egyéb részében egyébként megszokhattunk tőlük. Legtöbben ilyenkor beletörődnek, hogy hát a halak már nem esznek, vagy olyan mennyiségű a természetes táplálék, hogy azzal vannak elfoglalva. Míg vannak, akik nem tudnak ebbe a ténybe beletörődni, nem tudják ezt elfogadni, és ilyenkor is folyamatosan kísérleteznek. Hát ilyen vagyok én is. A megoldást egy rendkívül egyszerű, de annál vadabb ötlet adja, amely során a hallisztes eredetőanyagokat meg kell erjeszteni. Ez egy olyan technika, amelyet évek óta eredményesen használok és próbálok, azonban eddig soha semmilyen formában nem publikáltam. Már is fülembe cseng a kedves nézők első gondolata, hogy hogyan lehet a hallisztes eredetőanyagokat megerjeszteni. Hát ezt fogom most bemutatni. Az erjesztett hallisztes keverék elkészítéséhez a következőre van szükségünk. Elsőként kell egy olyan bevált eredetőanyag, amely gyors oldódású, magas fehérjetartalmú, egyértelműen hallisztes, és már az eddigi horgászatok során maximálisan bizonyított. Az acskó tartalmát egy vödörbe beleborítom. Nagyon intenzív, nagyon erős, tiszta halliszt tartalmú eredetőanyag a Maximum Green, egyik nagy kedvencem a metódus horgászatok során. Ehhez keverek hozzá egy zacskó Fermentix tejsavas betainos eredetőanyagot, amely már egy komplett kész, megnedvesített, erjesztett keverék. Az zacskót fölbontva már is egy újabb zacskó kerül a kezünkbe. A dupla csomaglásnak köszönhető egyébként a szagmentesség. Azért a tejsavas betainos eredetőanyagot választottam a 3 különböző fajta Fermentix eredetőanyag közül, mert ez aromamentes. Ez egy olyan megnedvesített eredetőanyag, amely már horgászatra kész, tehát azonnal kosárba tölthető. Most ezt fogom, komplett zacskó tartalmát ráönteni a hallisztes eredetőanyagra, majd ezt összekeverem. A nagy darabokat és ezeket az összeállt nedves eredetőanyag darabkákat kézzel szétmorzsolom, széttöröm. Így néz ki a halas, tejsavas eredetőanyag keverék. Nagyon érdekes, savanyú, halas illata van, és hát különleges íze. Ahhoz, hogy a metód technikához tökéletesen megfeleljen, még mindenképpen át kell törni, és a nagyobb darabos szemcséket egy kis lyukú törőszitán áttörve el kell távolítani. Ez fog most következni. A tejsavas betainos eredetőanyagban található kukorica és buzaszemek a kis lyukbőségű törőszitán fennmaradnak, ezekre nincs is szükség, ezeket mindenképpen el kell távolítani. Nekünk csak a finom szemcsékre, gyorsan oldódó, gyorsan felhősítő szemcsékre van szükségünk. Hát erre most nincs szükségünk. A Fermentix tejsavas betainos eredetőanyag nedvesség tartalma kevés ahhoz, hogy mindkét eredetőanyagot optimálisan felnedvesítse és kellően tapadóssá tegye. Ezt kevéske vízzel még pótolni kell. Nagyon óvatosan kell bánni a víz hozzáadagolásával, mert az sem jó, hogyha egy túlságosan tapadós, ragadós eredetőanyagot kapunk,
A metód eredetanyagoknak a lelke tulajdonképpen a vizezés, a megfelelő mennyiségű víz hozzáadása, amelyet akár menet közben is lehet és kell is pótolni, hogy mindig a tökéletes állagot kapjuk meg, amelyen keresztül egy jól tapadó, de nagyon gyorsan oldódó kosaras keverékre lesz szükségünk. Ha úgy érezzük, hogy már kellően nedves, egyetlen egy nyomással könnyedén összeáll, akkor nincs más teendő, mint újra áttörni. A végeredmény egy durván 10 perces előkészület után a tökéletes, erjesztett, hallisztes etetőanyag keverék. Termetesebb hal lesz. Gyönyörűen dolgozik a bot, beleállt a halba. Hú, lassan, komótosan úszik. Nagy kört megtett a kapás után, majd szépen, lassan, komótosan elindult jobbra. Látszik, hogy jó párszor volt már horgon, de a finom csemegének lám nem bírt ellenállni, és tökéletesen akadt a gamakacsorog. Íme ez a gyönyörű szép tükörpont is igazolta a módszer és az eredetőanyag választás hatékonyságát. Horogra a Haldorado Top Method Soft pelleteket tűzöm. Ezeknek a csaliknak a sajátossága, hogy kifejezetten a Method Feeder technikához lettek kifejlesztve. Nagyon puhák, de ugyanakkor mégis könnyen kezelhetők, horogra feltűzve nagyon könnyen bevethetők. Fontos, hogy ez a csali pont a puhasága révén csak a kosár belsejében rejtve, ami ugye a Method Feeder technika lényege, juthatható be biztonságosan. Azért van szükség ezekre a finom puha csalikra, mert a halak ezt a legkisebb erőhatással könnyedén tudják beszívni, és hát tulajdonképpen könnyedén tudjuk őket így megfogni. Ennek a pelletcsajnak egyébként a sajátossága, hogy vízre dobva lebegnek, azonban a szokásostól egy kicsit nagyobb méretű horgot választottam, annak érdekében, hogy a pelletcsali lesúlyozásra kerüljön, illetve a kicsit nagyobb méretű horognak köszönhetően az akadás is sokkal biztonságosabb. Ehhez az ideális méret a Gamakatsu Team Feeder horogcsalád közül a Carp Feeder 8-as. A Top Method Soft pelletek 3 különböző ízváltozatban, Choco and Orange, azaz csoki és narancs, Green Pepper, zöldbors és Black Squid, azaz fekete tintahal fantázianévvel kerülnek forgalomba. A horogra tűzött puha pontypelet mellé minden esetben tűzök még egy szem csontit, ezt nem feltétlenül az íze miatt vagy a fogósága miatt teszem, hanem azért, mert az izgő mozgó csonti segít a felcsúszott horgot az eredetőanyag kupac tetejére hozni, így még előbb számíthatunk kapásra. A végszerelék lelke egy 30 g-os Method Flat Feeder kosár, amelybe 2 lépésben töltőszerszám nélkül lehet az eredetőanyagot beletölteni. Első lépésben csak a bordákig nyomjuk az eredetőanyagot az itt látható módon, majd a felcsúszott horgot, amely 20-as monofil horogerőkére van kötve, a hossza maximum 10-12 cm, az eredetőanyag kupac közepére helyezve egy újabb eredetőanyag réteggel kell csak befedni. Ennyi volt a megtöltésének a folyamata. Ennek a Method kosárnak az angol vetélytársaival szemben nem csak az óriási előnye, hogy töltőszerszám nélkül is megtölthető, hanem az, hogy nagyobb a tároló kapacitása. Ebbe a 30 g-os kosárba 45 g eredetőanyagot lehet beletölteni, anélkül, hogy azon kellene aggódni, hogy ez esetlegesen átfordulna vízbeérkezéskor. Biztosak lehetünk benne, hogy egy ilyen nagy gombóc etetőanyag is garantáltan így fog a mederfenékre süllyedni.
Jól látszódik a víz alatti felvételen, hogy a gyorsan oldódó, finom szemcsés etetőanyag kupac közepén tökéletes pozícióban helyezkedik el a csali, az etetőanyag kupacra rászívó hal kikerülhetetlenül a szájába veszi a felcsajzott forgot.